Minden, amit a Csillagainkban a hiba filmről tudnod kell. A film egy könyvön alapul, melyet legendás youtuber John Green írt. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy ami most következik, az a szakmám audiovizuális diadalmenete. A történet két tínédzserről szól, akik szerelmesek egymásba. Nem, a lánynak nem Júlia a neve, de cserébe a fiút meg Augustának hívják. Várható folytatás cím Septemma és Octavia kalandjai a gonosz kis Decivel. Apropó, a film címe Shakespeare idézet, mely eredetileg a behódolás szükségtelenségéről szól Cézár irányába. A történetben ez inkább az emberi sors kegyetlenségével összekapcsolható, a történelemben viszont Cézár és Augusta kapcsolatának egy óráig ülhetnénk itt, csak a címet elemezve. A dráma gerince az, hogy mindkét fiatal rákkal küzd, és az elkerülhetetlen korai halál úgy lebeg felettük, mint a frissen felfújt Hindenburg. Más néven ez a film egyetlen felvállalt céllal ugrik neki az arcodnak, hogy megríkasson. És meg is fog ríkatni, ha addig él is. Harmadnéven, mivel a halálos betegségből adódó szimpátiafaktor adott, a történet képes a műfajával szembe menve teljesen kidolgozott, rétegelt és tisztándő fő karaktereket kreálni. Így pedig a film a tini románc melodrámák minőségi szent grájaként szerepel a tankönyvemben, amit erről a témáról nem írok. Ha mégis megírnám, Shailene Woodley lenne benne a műfaj címvédő főszereplő bajnoka. Az alakítása egyenértékű egy Forma 1-es pilóta megjelenésével a falun napidott Jam pályán. A tény, hogy ez a film a műfajában kiemelkedő, nem azt jelenti, hogy hibátlan. Az egyöntetű szerelmi szózat, amit a kritikusok komponáltak, abból az élményből is fakad, hogy mind beültünk egy tini románc filmre, és senki nem jött ki agyvérzéssel vagy hányással leöntve. Még bőven zajlik a vita arról, hogy pontosan mikor is halt meg a rock and roll. Szerény véleményem szerint abban a pillanatban, 2014-ben, amikor egy lázadó tínédzser srác bevesz egy cigarettát a szájába, és attól lesz laza, hogy nem gyújtja meg. Értem, hogy ez neki egy metafora arról, hogy a halált közel engedjük, de nem engedjük, hogy megöljön. Viszont a puszta látvány olyan szinten családbarát és társadalmilag elfogadható, hogy egy arénányi nyugdíjas gurulókő nem tudná visszahozni a lazát. Egy dolog rosszabb a dohányzásnál, mindenkivel folyamatosan tudatni, hogy te viszont nem dohányzol. Fúj, fúj. A két szerelmes gyerkőc törzsi rituális szólásmondása, melyet turbékolva kántálnak egymásnak megállás nélkül, az az, hogy oké. Ez szép és jó, és tekintve, hogy ez a katonai szlengben az emberveszteség nélküli bevetés jelzőjeként szerepel, mindez úgy is értelmezhető, hogy a két fiatal romantikusan biztosítja egymást arról, hogy még egyikük sem halt bele szerelmetes bevetésükbe. Ez vagy zseniális, vagy elvetemül, de mindenképp elég beteg egybeesés ahhoz, hogy az irónia metaforája legyen, úgyhogy ezt is nyugodtan rákcsálhatná Március. Willem Dafoe jelen van ebben a filmben, és elemi jelenléte olyan szinten elemilyen Willem Dafoe jelenlét, hogy egy személyben definiálja és nevezi el a Dafoe, röviden DF mértékegységet, mely azt méri, egy színész puszta jelenléte mennyire növeli az adott film fényét. Willem Dafoe egy DF-fel operál, legyen szó bármilyen filmről, de mondjuk Christopher Walken 30 DF-es, Sir Ian McKellen 110 DF-es, 50 Cent pedig valahol -980 DF-nél jár jelen pillanatban. A film központi fókusza a gyerekhalálozás eredendő tragédiája, és nem az egyetemes nyomasztó körülményei. Ez egy fontos különbség, mert emiatt néhol lépünk csak ki a tini románc formulából, például akkor, amikor az anya azt hiszi, hogy a kislánya meg fog halni. Ekkor egy olyan zseniálisan súlyos és elgondolkoztató félmondatot ereszt el, ami az egész filmen bőven túlmutató mélységet sejtett, de sajnos csak egy pillanatra. Ezért, ha nem is nézed meg, azt tudd, hogy ez a történet indokoltan nézett, olvasott és szeretett, de ha mondjuk az anya szemszögéből forgatták volna a filmet, tizedennyi nézettséget és 3-mal több Oscart hozott volna. So Annie, are you okay? Annie, are you okay? You okay, Annie? Annie, are you okay? So Annie, are you okay? You okay, Annie? Annie, are you okay? So Annie, are you okay? You okay, Annie?